a nagy vita. A stúdióban már várja önöket apa és lánya, Nagy György és Székely Nagy Katalin. Szép jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Nyilván valamennyien tapasztalták már azt, hogy amikor az ember találkozik egy ismerősével, azt mondja, szevasz, hogy vagy, és akkor ezt nem kellett volna megkérdezni, mert az a válasz, jaj, ne is kérdezz. És olyan jön a panaszáradat a pénztelenségről, a betegségről, a családi problémákról, ez teljesen általános. Igen, nagyon érdekes, az emberek nem szokták azt mondani, hogy jó, olyan jól vagyok, mert éppen nem tudom, előléptettek, vagy a feleségemmel olyan jól megvagyunk, vagy egyszerűen csak süt a nap. Lehet, hogy az emberek többsége alapvetően pessimista. Nem tudom, vajon miért van ez így, de erről fogunk ma este beszélgetni. Én azt tudom például, hogy te egészen biztos, hogy nem vagy pessimista, Rita. Most arra azért kíváncsi vagyok, hogy akkor, amikor esélytelen helyzetben van a sportoló, akkor mit csinál? Akkor az optimizmusra előre hajtja? Van a sikerorientált és a kudarckerülő sportoló. Gyakorlatilag mind a kettő azért megy, hogy ide nekem az oroszlánt reggelire, vagy ezért, vagy azért, de megmutassam némi egoizmussal vegyítve, hogy én vagyok a legjobb. Az a sportoló halála, hogyha ő pessimista. Én nagyon kevés olyan sportolót ismerek. Úgy nem is lehet? Szerintem nem. Igazi nagy sportteljesítményt, mert önbizalom kell hozzá, optimizmus kell, az már a hittel, az akaraterővel együtt működik. Vagy lehet, hogy a sport hatására változik éppen meg. Valószínűleg azért lesz sportoló, mert hogy elhisz valamit, amit szeretne bebizonyítani. Ha pessimista, nem hinném, hogy ezt elhiszi. Alapvetően, ahogy születünk, vagy pessimistának, vagy optimistának születünk? Én azt gondolom, hogy ez egy tanult viselkedés, tanult hozzáállás. Mindenki egy szűrőn keresztül nézi a világot, mindenkinek többé-kevésbé egyéni valósága van, attól függően, hogy a szülei, a közvetlen környezete hogyan hat rá. De idővel, hogyha nagy pofonokat kap az ember az élettől, akkor hajlamos pessimistává válni. Holott szerintem nem érdemes, bár egy előnye megvan, és szerintem tudattalanul sokan emiatt válnak pessimistává, mert a pessimista ember, hogyha az történik, amit jósolt, tehát kellemetlen, én megmondtam, nekem igazam van, de ha viszont jól alakulnak a dolgok, akkor kellemes meglepetés éri. Hát épp ezért nagyon sokan már eleve így állítják be magukat, hogy a lehető legrosszabbat feltételezik. Arman, nálad számít az, hogy ez gondolom változó, tehát az egyik nap bal lábbal kezd, a másik nap jobbra, van ilyen? Sajnos úgy fekszem az ágyon, hogy mindig bal lábbal kelek, de ez csak fizikailag. Amúgy megpróbálom az egész életemet azt szerint... Akkor te örök pessimista vagy. Nem, éppen hogy nem. Éppen hogy megpróbálom úgy felépíteni az egész életemet, hogy megpróbálok örülni mindennek. Most például annak, hogy ide értem ebből az iszonyatos dugóból, tehát egy sikerrel érkeztem ide. Például az, hogy süt a nap, vagy egyáltalán elfelejtünk annak örülni, hogy fölébredünk. Ez egy óriási dolog, hogy egyáltalán élünk, és fölébredünk, és él a családunk, és egészségesek a gyerekek, és a feleségem mit szuszog mellettem. Szóval ezek csodálatos dolgok, és ezt észre kell venni. Hát lehet és így már élni, pozitíve indul a nap. Annyi baj van az életben, akkor de lehet az a dolgunk, így hogy ezt leküzdjük. A baj nem azért van, hogy ember nem jó felemész, és akkor én azt szoktam mondani ezért, hogy az élet adja nekem a pofon. Nem az a jó ember, aki éppen effektív. Hanem hogy nem erre kéne menned, akkor egy kicsi, akkor a másik oldalról, akkor arra, tehát hogy terelget az élet afelé, amit elvileg na, tehát ezeket a bajokat van, aki hivatalból hozza nekünk, itt van a Hegedűs Jutka, aki én már amikor híradót nézek, akkor eleve azzal ülök le, amit a Laci mond, hogy egy kicsikét rosszabbra állítom magam, mint ami következik, és utána aztán 8 órakor végül is azzal állok, hogy annyira nagy baj nem is történt. Azt gondolom, hogy nem hivatalból hozom, én azt gondolom, hogy mi azt mondjuk el, ami történik az életben. Tehát én egyébként pessimista vagyok, próbálok optimista lenni, de azzal foglalkozom, és azt csinálom, azt tárom a nézők elé, amik a tények. Tehát azt szokták mondani, hogy a jó híreket a fenne se kíváncsi. Mégis mindenki leül és megnézi. És állítólag Amerikában van egy rádió, amelyik csak jó híreket sugároz, te hallottál erről? És van hallgatottsága? Ajaj, persze, hogy van, hogy ne lenne. Ha már itt tartunk, én azt hiszem, hogy én született optimista vagyok, és megpróbálok pessimista lenni. Nap mint nap igyekszem pessimistának lenni, mert azt gondolom, hogy a pessimista ember, ahogy mondtad, az gyanakszik, ugye, az állandóan gyanakszik valamire, és az optimista emberről azt gondolják, hogy könnyen át lehet verni, mert olyan naív és olyan jó szándékú, és úgy mindenben olyan felhőtlen örömmel hát beleszalad. De valószínűleg így van, ezért én állandóan azon vagyok, hogy próbáljak meg pessimistának tűnni, és hát látom, hogy szép az idő, igen, de azért mi van emögött? De akkor nem érnek olyan nagy pofonok? Mi van emögött a szép idő mögött? Akkor nem érnek? Felébredtem. Nem tudom megkérdezni.
Szóval felébredtem, de akkor, lehet, hogy tetsz halott vagy. Akkor nem érik az embert olyan nagy pofonok, hogyha számít arra, hogy esetleg rosszul sül el valami? De hát én azt, a világ legostobább közmondásának azt tartom, hogy jobb félni, mint megijedni. Én szerintem ennél nagyobb marhaság nincs. Ugye, hát de pont ez szerint szorong egy élet. Én mondom, én nekem ez nem természetem. Én mesterségesen kényszerítem magam, hogy pessimist, gyanakvó legyek, de nem tudok. Nem tudok, hát ez csak egy vicc, hát én abszolút optimista vagyok. Akkor Judit, te így élsz, ez szerint? Jobb félni, mint megijedni? Én egyébként így élek, igen. Tehát én mindig azt mondom, hogy 3-4 variációt fölvázolok, hogy mi történhet, és akkor kiszámolom, hogy ebből mi lehet a legrosszabb és a legjobb, és akkor azt mondom, hogy na, akkor még pont megúsztam. Na, de hát ez veszélyes, mert én azt hallottam, és majd a belgyógyász vagy megerősít, vagy cáfol, hogy a pessimizmus betegségé is válhat. Tehát fiziológiai tünetei lehetnek annak, ha valaki pessimista. Ettől is félek, egyfolytában, igen. A helyzet az jut, hogy amit te tartasz, az már nem pessimizmus, hanem hipohondria. Menjünk tovább. Hát a pessimizmus az maga úgy néz ki, mintha egy ilyen szobában vagy egy napsütésben állandóan napszemüveget hordanánk. Mindent sötétebben látunk, mint amilyen. És ezzel önmagunknak akadályt gördítünk az utunkba, és pontosan, amit már az előttem szólók mondtak, megnehezítjük a probléma megoldását azzal, hogy nekem úgyse sikerül, akkor nem is fog sikerülni. És tényleg beteggé is válhat a pessimista ember? Hát a pessimista ember... hipokonderré válhat például? Hát hipokonderré is válhat, de a fő probléma ott van, hogy az élet összes problémáját egyre nehezebben fogja megoldani, ezáltal elkedvetlenedik, ami már eleve is megvan benne, és előbb-utóbb nem tudta megoldani a problémámat, valami problémát keresek magamon, amivel jobban magyarázhat. Szerint pessimista hogy tud még jobban elkedvetlenedni? Hát megtalálja a testi tüneteket, amiben megpróbál kimenekülni ebből az állapotból, és addig ezt a belgyógyász nem is tudja megoldani, amíg a lelki problémáit meg nem oldja. Nehezebben gyógyul egy pessimista ember? Természetesen. Hát ha nem hiszek benne, hogy meg fog gyógyulni. Ha föladom eleve, ugyanaz van, mint a sportba. És ha pessimista vagyok, és én vagyok a világranglista vezetője, akkor is úgy megyek ki a pályára, hogy hát lehet, hogy nem fogom megnyerni, mert ott mögöttem olyan tehetségesek vannak, ez lehet, hogy nem sikerül. Én azt hiszem, bocsánat, azt gondolom, hogyha nagyon fontos, amit elhangzott, hogy ez egy belső döntés kérdése, hogy sikert fogok-e elérni, vagy nem. Színpadra lépés előtt ugye mindig azt szoktuk mondani, hogy ja Istenem, tudom én a szöveget? Bemegyek, mi az első mondatom? Ahogy erre gondolok, bemegyek a színpadra, és nem tudom, hogy mi az első mondatom. Ha erre nem gondolok, eszembe se jut, hogy nem és fog eszembe jutni. És arra gondolod, hogy minden nagyon tudok, állati jó vagyok. Azt igen. Igen? Hát és benne. A kötéltáncos azt mondja, hogy ja Istenem, a közepén le fogok esni. Hát akkor el se induljon, ugye? Akkor biztos, hogy le fog esni a közepén. Ez egy parancs, amit az ember magának ad. A kötéltáncos attól kötéltáncos, én azt gondolom, hogy egy percig nem kételkedik abban, hogy ő ezen át tud menni. De azért vigyáznia kell arra, hogy magasan van, nem? Hogy? Vigyáznia kell, hogy? Magasan van. Jó, de hát... Egy ilyen vékony csíkon mindnyájan át tudunk menni, ha az a földön van, ugye? Nagyon fontos, amit András mond, mert a tudatalattink úgy működik, hogy valóban szó szerint végrehajtandó utasításként kezeli a gondolatainkat. Tehát ezért fontos, amit mondasz. És orvosi szempontból, hogy mennyire hasznos optimistává válni, most olvastam egy fölmérést, hogy szívbetegségre, koszorúérbetegségre kimutatottan kisebb az esélye annak, aki optimista. Végeztek egy ilyen felmérést, nem tudom, hallottál-e róla, tehát jobbak az egészségügyi statisztikái az optimista embereknek. Érdemes optimistává válni. Pontosan, mert ugyanazt a problémát könnyebben dolgozza föl. Más az időpontja, tehát a kétkedésnek, annak a felkészülés idejében van az ideje. Akkor kell, hiszen az ellenfélnek kell tudni a paramétereit, az eredményeit, az rögtön elbizonytalanít, de ott van rá egy időm, a próbaidőszak, hogy én azt leküzdjem. Amikor már fölmegy a függöny, amikor eldördül a pisztoly, ott már nincs helye. De ez hiába magyarázod egy született pessimistának. született pessimistának, ez nem lehet elni. Egyébként szóval nyilvánvalóan vannak pontok, amikor az ember pessimista. Én például teniszezem, 50 éves koromban kezdtem el teniszezni, tehát ez eleve, hogy mondjam, bizonyítja, hogy mennyire optimista vagyok, mert még feltételeztem magamról, hogy ezt a trükköt megtanulom. Azóta szenvedélyesen játszom, de amikor már 5-1-re vezet az ellenfelem, és aláz meg a pályán, elpárolog az optimizmusom. Akkor vagy reális. Akkor vagyok reális, igen. Egyébként egyetlen gondolat. Én mindig arra gondoltam, hogy a világon nem születtek volna meg nagy dolgok, hogyha egy tudós, egy feltaláló optimist. Tehát az viszi előre a világot.
jó részben, hogy akkor születnek új dolgok, hogyha megint nem adom föl, megint hiszek abban, hogy megtalálom azt a gyógyszert, azt a találmányt, ami segít. De mindig az volt az kérdés, érzésem, hogy van-e hozzá erő, hát amikor az mindig ott vagy van. 200 méterrel a cél előtt, és két hajó hosszal még mindig ott van előtted az előző pacák, akkor nem mondom, hogy megint a fele hazamegyek. Nem, a realitás, tehát hogy tudjam, hogy meddig vannak a határaim, az nagyon fontos. Tehát, hogy tisztában legyek vele, hogy akármennyire nagy király vagyok, ha mondjuk egy NDK-s kajakos lány volt előttem, valószínűleg esélyem nem volt rá, mint ahogy 10 év kellett, hogy utolérjük. De azért mindig... De azért mindig... utolérted, 10 év alatt. Voltál. Hát igen. Nekem a nagy találmányoknál milyen akaraterő, hány év kellett ahhoz, hogy ezt ő föltalálja, kitalálja. De Rita, és akkor ez változik? Nem, tehát akkor te addig optimista voltál, szegény Birgit Fischer addig pessimista volt, aztán utána akkor ő lett nagyon optimista, amikor már te voltál előtte? Nem tudom. Nem, ez... De ő már hiába lett az. Amit Rita mond, erről szól a mondás, nem tudom, ismered-e, hogy pessimista embernek még nem állítottak emlékművet. Tehát valóban ahhoz, hogy valami újat csináljunk, ahhoz egy optimista, reménykedő hozzáállás kell, és ez egy kialakítható hozzáállás. És ami miatt nagyon érdemes kialakítani, és ezt kevesen tudják, hogy a gondolataink, az elvárásunk befolyásolják a valóságot. És ez a kvantumfizika ma már ezt alátámasztja, ugye, hogyha megfigyeli, ha megfigyelő van a folyamatban, másképp zajlik le a folyamat. Nem véletlen, hogy orvosi vizsgálatoknál ugye kettős vagy kísérleteket csinálnak, hogy maga a vizsgálatot vezető orvos se tudja, hogy ki kap valódi gyógyszert, ki kap csak látszat gyógyszert, mert az ő elvárása befolyásolja. Ez az, amit mondasz, Laci, amit a keleti filozófia úgy végül ismer, hogy a gondolatainak teremtő ereje van. Szó szerint, de azért pessimista ismerőst érdemes tartani, ugyanis kizárólag pessimista embertől érdemes kölcsönkérni pénzt, mert úgyse várja, hogy valahogy viszont. Nem rossz. Ez egy jó. És már sok optimista ember van Magyarországon? Hát ami kutatásaink azt bizonyítják, hogy egyre jobban fejlődünk, és egyre jobban. Na. Hány tagotok van? Közel 10 000 tag, aki felvállalja azt, hogy optimista. Nagyon örülök neki. Pessimista ember nem lehet az optimista klub tagja? De. Csak nem jön el a rendezvényre, mert egyszerűen fél attól, hogy megváltozik. Hogy kölcsönkérnek tőle, hogy domináljon. Én azt tapasztalom, hogy itt nagyon sok szó esik arról, hogy valami borzasztó nagy dolgot kell tenni az embernek. Egyszerűen önmagukhoz képest, és önmagunkhoz képest kell csodát tenni, és ha az embernek van egy optimista hozzáállása, akkor én azt gondolom, hogy egyrészt kivezeti a nehézből, és látja az alagút végén azt a napsugarat, ami besüt az ő ablakán, és azt gondolom, hogy ezáltal leszünk képesek olyan dolgokra, ami saját magunknak a csoda. Lehet, hogy a másik embernek egy picurka lépés, de nekem az egy borzasztó. Mi történt a kezeddel? Azt kérdezzem meg. Ablakot pucoltam. És hogy látod most a kezed állapotát? Javul, 7 öltés van. Egyetlen mondatra hagyjam, az Armand is ezzel kezdte, hogy reggel fölébred, ott szuszoknak, nem, ja. Ott szuszoknak, tehát hogy a mindennapi apró örömök, tehát értékeld azt is, kinek mi a én attól nagyon tisztelem, hogyha valaki gyerekeket tanít, mert én ugye valószínűleg képtelen lennék rá, arra a türelemre, és ő optimista, mert elhiszi, hogy meg fogja tanítani azt de a gyereket. De akkor te pessimista vagy, hogy képtelen lennél rá. Nem, én egyszerűen csak tudom, hogy képtelen lennék. Tehát ez nem pessimizmus, ez a realitás, ami nem baj. Van egy ismerősöm, aki azt mondja, hogy az ő életét, az ő pályáját a kudarcok vitték mindig előre, mindig abból tanult. Ő optimista vagy pessimista, Laci? Abszolút optimista. Oh, igen, abszolút optimista. Pontosan erről szól, ugye kedvenc költőm József Attila azt mondja, aki dudás akar lenni, pokorra kell annak menni, ott kell annak megtanulni, hogyan kell a dudát fújni. Szóval bolond az, aki nem néz szembe a ténnyel, hogy az élettől kapunk nehézségeket, kihívásokat. Kérdés az, hogy hogyan állunk hozzá. Azt mondja egy író, hogy minden rosszban egy ugyanakkora, vagy még nagyobb jó csírály rejlik. Tehát hozzáállás kérdése. Amikor az ember felül a biciklire, ilyen felnőtt, élemedett korban, akkor nem arra gondol, és az a szerencsétlen ember, aki
máshogy tesz. Nem arra gondol, hogy milyen volt, amikor először felültem a biciklire, rángattam a kormányt jobbra-balra, és feltaknyoltam, ugye? Nem erre gondolunk. Nem ezt hívja elő az agyunk, amikor a biciklire gondolunk, hanem arra, hogy milyen nagyszerű dolog tavaszi szellőbe suhogni a biciklivel a finom, sima betonúton. Ugye ez jut az eszünkbe, így ülünk rá a biciklire. Tehát az a szerencsétlen ember, aki mindig a kudarcokat hívja fel, hogy milyen rémes volt az eleje. Ha beülök az autóba is, eszembe jutna, hogy mikor először betettem egyesbe, ráeresztettem a kuplungot, majdnem leesett a fejem a nyakamról. Ha ezt hoznám elő, akkor dehogy ülnék én többet autóba. Tehát az ember szerencsére meg van áldva azzal a képességgel, hogy mindig a sikereket hívja fel. Tudod, mi az érdekes, hogy az álmában az ember mindig baromi jól biciklizik, nagyon jól teniszezik, akkor az álom az mindig optimista, nem? Én azt nem tudom, hogy mindig, de... Azt mondom, ennyi optimista emberről, de amikor az jövök, megyek az utcának, hogy én nem ezt látom. Tehát ez nagy szerencse, hogy válogatott optimisták vannak itt, és merítem az erőt mindenkinek a szavaiból, de azért akár beülök az autóba, akár ha nagyon ritkán fölök a biciklire, vagy kimegyek az utcára, akkor abszolút nem ezt látom. Lehet, hogy ciki, ha valaki jól érzi magát a bőrében? Hát gyanús. De hát, gyanús. Én azt mondom, Egyébként én egy született optimista vagyok, családi vonás, családi átok nálunk, de azért volt az életemben olyan 30 fölötti időszakomban, amikor úgy elkezdtem pessimistává válni. Az ember úgy szembesül 10 éve a pályán, hogy hol tart, hol kéne tartson, stb. És akkor hihetetlen isteni kegyelemből megkaptam a gyermekeimet ajándékba, és akinek két gyereke van, az nem lehet pessimista. Én nem nagyon akarnék itt ilyen borzasztóan mély nemzettipológiai fejtegetésekbe bocsátkozni, de hát Andrés, neked premier tapasztalataid vannak az Egyesült Államokról, ahol hivatalban mindenki állandóan happy. Hát annál boldogabb ország a Földön nincs. De ők valóban tényleg? Dehogy, ugyan, hogy lennének. Hát mindenki pszichiáterhez jár, hát ez egy nagyon, ez az se jó, tehát az egy rossz állapot. De hát valóban... magukra erőltetik nap, mint nap, miközben nem hát is ez egy van. Napi tréning, egy az borzasztó erős tréning. Az önállítás, az egy két, igen. Tehát ugye nem én állítom ezt először a történelemben. Amerikában minden nap elhúzzák az ember előtt a mézes madzagot. Amerikában van egy állandó érzés a levegőben, hogy holnap sikerem lesz. Tehát erről szól az amerikai élet, de hogyha az ember elolvassa Maxwell Maltz plasztikai sebész pszichokibernetika című könyvét, akkor megtanulja azt, hogy mi ez az amerikai sikertörténet, ez a jövőorientált, sikerorientált szemléletmód, nem érdemes ebbe belemenni. Egy a lényege, hogy valóban ők a világot mesterségesen igyekeznek más szűrőn keresztül szemlélni. Na de hát András, hát akkor ez jó, hát Domján doktor ezt tanítja, hogy így kell viselkedni. Nem, én is ezt tanítom. Már Amerikáról van szó, én tényleg nem majmolom Amerikát, de én azt azért pozitívnak tartom, hogy ők föl tudnak állni ezzel a hozzáállással. Sokszor egy csődből. Van egy barátom, amerikai asszony, Helen Hedzel, szintén agykontrollos, aki arról híres Amerika szerte, és tényleg híres, hogy szinte minden sorsolást és pályázatot megnyer, amint csak elindul, mert ő azt várja el. Aha. Tehát abszolút pozitívan. Jártam a házában Texasban, egy gyönyörű ház, egy olyan ház, amin egy olyan sorsolásnak a fődíja, ahol több mint 2 millióan vettek részt. Ő elvárta, hogy ő fogja megnyerni, mondjuk programozta egy agykontrolla, mielőtt már a sorsolás megtörtént, már bútort vásárolt az új házához. És a gyerekeinek azt mondta, hogy gyerekek, ha jönnek az újságírók és megkérdezik, hogy meglepődtetek-e, hogy mi nyertük meg, mondjátok, hogy igen, nagyon meglepődtünk, de ti már most tudhatjátok, hogy... Ez a gondolatteremtő ereje? Ez a gondolatteremtő ereje. Tehát ezért érdemes rászokni. A jóslat beteljesült. Én azt gondolom, igen, hogy ez így tökéletesen igaz ez a képlet, de Amerikában ugye ennek a szemléletnek a folyamánya képpen az emberek az örök életre tör, az örök fiatalságra törnek. Igen. Miközben Angliában azt mondja az alapfilozófia, hogy tanulj meg fiatalkorodban jó öreg ember lenni. A kettő között őrületesen nagy a különbség. Az amerikaiak ugye nem fogadják el azt a bibliai tételt, hogy a test romlandó. Ugye, tehát ezzel van egy folyamatos küzdelem, amelyben csak alul maradni lehet. Ilyen kérdésekben nyilvánvalóan őrült nagy ereje van ennek a pozitív gondolkodásnak, és ez a legapróbb cselekedeteikben is meglátszik. Várja, a pozitív gondolkodás sokan félreértik. A valódi pozitív gondolkodás az, hogy szembenézek a tényekkel, csak nem azzal töltöm az időmet, hogy egész nap panaszkodok, hanem megoldást keresek. És nagyon tanácsom mindenkinek, aki pesszimista, csinálja csak ezt az egyszerű dolgot. Ha van egy komoly gondja, üljön le, és 20 percen keresztül minden ötletét, ami eszébe jut,
írja le, fenntartás nélkül, kritika nélkül, meg fog lepődni, milyen sok ötlet előjön a tudatalattiából, ami kiutat jelent, ami elsőre nem jutott eszébe, és már is optimistább lesz. Na, Judit! Elképzelhet, hogy én valamilyen szinten mégiscsak optimista vagyok, mert ezt szoktam csinálni. Tehát én megoldásokat szoktam keresni, megoldásokat szoktam találni. Én csak ezt a picit happy propagandát, ezt nem tudom igazán magamévá tenni. Tehát én azt gondolom, hogy hogy mindenképpen ezt szugeráljuk magunkba, vagy szugeráljuk másokba. Az előbb mondtam, hogy nyilvánvalóan még nagyon-nagyon sokan szerettek volna ott nyerni, ők is azt gondolták, hogy nyerni fognak. Egy ember nyerhet. Szóval azért ennek van egy... Értek, Judit. Én sem szeretem az ilyen egész nap vigyorgók, minden nagyon szép, minden nagyon jó, ezt nevetséges, gyerekes mentalitásnak tartom. Mert van azért egy határa ennek a dolognak, tehát ugye a te szakmádban arra is fel kell készülni egyrészt, hogy 7:30-kor, amikor beülsz, lehetséges, hogy a következő percben leesik a díszlet, kialszik a lámpa, elhallgat, tehát ilyenekre is fel kell készülni, de ugye nehogy már beteljesedjen a jóslat, akkor nem csak erre kell felkészülni, hanem arra is, hogy tökéletesen megy le az adás. Most akkor mit csinálsz? Arra szoktam felkészülni, hogy jó lesz ez az adás, mindegyik adáshoz így fogok hozzá, ugyanakkor majdnem minden adásban történik valami. Tehát a lámpa az nem mindig alszik ki, a díszlet nem mindig esik le, de bizony van, amikor gond van a papírokkal, van, amikor hirtelen történik valami, van, amikor elromlik a súgógép, tehát ez mindig megtörténik, tehát mindig van valami abban az adásban. Megoldom. Na, megmondtam. Van egy nagyon fontos filozófiai különbség. Ugye, ha az ember amerikai filmeket néz, és összehasonlítja a magyar filmekkel, a kettő között az a különbség, hogy a magyar filmek mindig a vesztesekről szólnak, vagy általában az európai filmek. Az amerikai filmek mindig a győztesekről szólnak. A nagy kérdés az, egy magyar ember általában egy helyzetben azt a kérdést teszi fel magának, hogy mi okból vagyok én itt? Egy amerikai ember azt a kérdést teszi fel többnyire, jellemzően, mi célból vagyok itt. Tehát az egyik a motivációt, a másik az aspirációt firtatja, és én azt gondolom, hogy ebben a magyar szemléletben ez a mi az én motiváltságom ebben a dologban. De ahogy te mondod, ugye, hát egy sportember nem mondhatja, hogy mi okból vagy, azért vagyok, azért evezek itt, mert már 3 éve evezek, dehogy is. Azért, mert győzni akarok. Süllyedjön. Persze. Ez egy óriási különbség. Ugye Harry Truman azt mondja, hogy pessimista az, aki a lehetőségeiből nehézségeket teremt. Optimista az, aki a nehézségeiből lehetőségeket. Hozzáállás kérdés. Igen, ezt maximálisan pozitívnak értékelem én is. Én egyetlen egy dolgot látok, hogy az emberek mindig kifele néznek. Tehát egyszerűen el kell fogadni azt, hogy Amerikában sajnos megszűnt az optimista klub, ezt nem tudom, hogy tudja-e vagy sem. Egyszerűen ami onnan bejött, annak nem volt már létjogosultsága, vajon miért? Annyira optimisták, hogy... Pedig hát onnan indult ugye ez az egész kezdeményezés még a 60-as évek során. Én azt gondolom, mert... És pont nálunk van most, akikre azt mondják, hogy pessimista nép vagyunk. És van egy vizsgálatunk... Nekünk van rá szükségünk. Nem, mi azt gondolom, hogy mi felvállaljuk azt, hogy fejlődünk, hogy van változás, és mi akarunk ezen változtatni. Van egy De miért vagyunk mi vajon ilyenek? Miért vagyunk mi pessimisták? Miért mondja azt az egyik ember a másiknak arra, hogy vagy, hogy ne is kérd, miért? Mert kódoltuk magunkba. Tehát az a legszomorúbb, hogy itt volt egy felvetés, hogy ezeket a negatív képeket, ezeket kódoljuk saját magunkba. De mióta van ez a kód a magyarokban? Hát a miénk a legszomorúbb európai himnusz állítólag. Sajnos ezt generáció óta hozzuk magunkkal, de azt gondolom, hogy ezen kell változtatni. Tehát fut nekünk egy kérdőívünk, a kellem a reménység az optimizmus kialakuláshoz kroko, www.optimistaklub.hu internetes oldalon. Gyakorlatilag ezt 1 millió embernek a véleményét szeretnénk megtudni, hogy mennyire optimisták a magyarok, és az egy reprezentatív vizsgálat lesz, nem csak az interneten, hanem... Ezt én is kitöltöttem. Azt mondták, optimista vagyok, igen. Jól esett. Na, de hát azért csak mint ősidék óta eredesz, hát az Árpád még optimista lehetett azért, hogy itt maradt. Szóval néhány évvel ezelőtt olvastam még, amikor a régi papírpénzeink voltak forgalomban, egy statisztikát arról, hogy kik is vannak a mi papírpénzeinken, és akik már éltek akkor, azok gondolják végig. Petőfi Sándor hogyan halt meg? Dózsa György hogyan halt meg? Rákóczi Ferenc a határokon kívül halt meg? Kossuth Lajos szintén nem Magyarország területén halt meg?
Vajon miért? Nyilván akkor, amikor csinálták valakik ezt a pénzt, nem gondolták ezt így végig. De elég borzasztó. Hát nem hősök, nem. Igen, erről van az ilyen hőseink. Erről szól az Őrkény novella, ugye, hogy Svájcba forinttal akar fizetni egy ember egy kalapért. És azt mondja a kalapos, megkérdezi ugyanezt, és elmondja, hogy hát ez így halt meg az útja. Azt mondja, tudja mit, uram, figyelj, ingyen a kalap. Én csak egyet a himnuszhoz, mert az nekem szívfájdalmam, hogy mindenki ezt mondja, hogy pesszimista, és nézd meg, a másik csapat azért nyert, mert nekik egy induló van. De ha mindenki énekli, akkor annak van egy olyan katartikus élménye is, amilyennel volt szerencsém találkozni Új-Zélandon, amikor nem volt kint lemez, rossz lemez tett fel a rendező, és utána az a kis maroknyi magyar csoport, akik szurkolóként kint voltak, és a csapat együtt elénekelte a magyar himnuszt. Óriási sikere volt, és hál' Istennek nyertünk is. Nikaraguában, hogyha valami nagyon tetszik az embernek, azt szokták mondani, ezért érdemes meghalni. Kosztarikában egy közeli, másik közép-amerikai országban valami nagyon tetszik, valakinek azt szokták mondani, ezért érdemes élni. Kosztarikát ma közel Közép-Amerika Svájcának nevezik, egy gazdag, prosperáló ország, Nikaragua alapvető gondokkal küzdik. Tehát egy népnek a gondolkodásmódja az meglepően nagy mértékben befolyásolja, alakítja a sorsát. Én azt mondom, változtassuk meg a gondolkodásmódunkat, ez csak hozzáállás kérdése, és akkor változni fog az életünk. Erre tanítom az embereket a kollégáimmal együtt, és döbbenetes sikerek születnek nap mint nap. Ennek némileg ellentmond az, hogyha az Egyesült Államokban egy kis magyar csoporttal találkozik az ember. Egyszer elmentem egy Glen Ivy Hot Springs nevezetű gőzfürdőbe, valahol a sivatag közepén, Kaliforniába. Azt hiszem csütörtöki nap volt, és bemegyek, és magyar szót hallok. Hát nem akartam felfedni magam, és egy darabig hallgattam, és más se hallottam. Hát kivették a vakbelemet. Az semmi! Én meg az aranyerem. És ez így ment. Tehát ott a világ legjobb helyén. Gondolj csak arra, hogy ha leissza magát a kocsmában egy ember, mit énekel? Beteg vagyok, fáj a szívem, nem sokáig élek már. Miközben azt olvassam, uratok. Miközben azt olvastam, hogy az optimista ember tovább él, ez így van? Én úgy tudom, hogy tovább, én nem tudom, hogy te mit tudsz erről. Természetesen, hiszen, mint már említettem, a feszültségek rengeteg testi tünetet fognak eredményezni, aminek a következtében előbb-utóbb valamilyen súlyos szervi betegsége is kialakulhat az illetőnek. Én nagymamám 100 éves korában halt meg, és azért, mint mondtam, hogy 90 éves korában elvesztette a látását. Valami hályog, és hát ott sirákoztuk, hogy jaj, nagymam, most már nem tetszik látni. Mi lesz most a mi velünk? És azt mondja, atyám, hagyd el, fiam, 90 évig annyit láttam, hogy más embernek 120-ig is elég lett. Nem tudom, azt a történetet ismeritek el, amikor az egyszerű gazda egyetlen lova elcsatangol, és jönnek a szomszédok, hogy úristen, micsoda sorscsapás. Ja, igen, az egyetlen lova elveszett, nem tud most felszántani a földet. Majd meglátjuk, mondja a gazda. Másnap visszajön a ló, magával hoz egy tucat vadlovat. Ú, micsoda szerencsés ember, mondják a szomszédok, most már van tizenvalahány lovad. Majd meglátjuk, mondja. Harmadnap a fia, amikor próbálja betörni az egyik vad lovat, leesik a lóról, eltörik a lába, jönnek a szomszédok, ó, micsoda tragédia. Az egyetlen fiad, aki segíteni tudott, most tessék, oda van. Hát majd meglátjuk. Negyednap jön a hadsereg, a toborzók viszik el az összes épkézzel fiatalembert a háborúba. Hát persze a törött lábút nem viszik el. Micsoda szerencse, majd meglátjuk. Én azt gondolom, érdemes hagyni, hogy az élet történjen, de érdemes megoldást centrikusan hozzáállni a gondolkodás. Szerintem ez a pozitív gondolkodás. Ha elvárásaid vannak, és az nincs közel a realitáshoz, akkor nagyobb az esélyed. Igen. Tehát, hogyha úgy mész, hogy meglátjuk, hogy majd meglátjuk, és nem majd, hogy holnap, hanem meglátjuk, hogy mit hoz a történet, de készen állok mindig arra, hogy ha ott van, akkor méltó legyek rá, meg tudjam ragadni az alkalmat, éljek vele, ne legyek. Hogyha elmegy egy, például a fiúknak mindig azt mondom, hogy hogy udvaroljunk egy, nincs visszatérő pillanat. Tehát vagy ott megszólítod azt a lányt, mert elmegy, felszáll a villamosra, és hónapokig keseregsz, hogy miért nem. Hát tedd meg, mert meg kell. Csak egy gondolat, ami idevág, nem tudom, ismeritek ezt a mondást, hogy a pesszimista, ha a lehetőség bekopogtat az ajtaján, a zajért reklamál.
Igen. Igen. Amikor az előbb a himnuszról volt szó, hogy milyen szomorú dal, az jutott eszembe, hogy azért, amikor jó néhány alkalommal volt ott módot fennállni a tetén, ez egy nagyon-nagyon vidám dal volt, nem? Mindig, akárhányszor meghallom, mindig azért az az érzés visszatér, és jó, nagyon jó. Jó dal az. Nagyon szépen köszönöm. Hát legyen szerencsénk. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Köszönöm.